Sziasztok, Carbon DRFT vagyok, ez a potizunk második része. A mai részben egy Instant Health Potion fogunk elkészíteni, felfejlesztjük level 2-re, és megcsináljuk ebből is az ihatósat és a robbanós fajtáját. Először is kell ugye alapanyag, kell netherwort, egy darab, kell aranyozott dinnye, kell ilyen, nem tudom mi, és kell gunpowder, azt elfelejtettem. Így. És kell ugye 3 üveg. Megtöltjük ezeket vízzel. Tumonial Tempsből addoltam, tehát já, nem kell. Belefőzünk arapnak egy netherwortot. Megvárjuk, még lefőzi. Le is főztem, hozzáadjuk ezt az aranyozott dinnyét. Come on, come on, come on! Kész is van az Instant Health Potion, azon egy gyógyulás, kiveszek ebből is egy ihatós fajtát. Ha ezt megisszuk, akkor feltöltődik az életünk. Ezt felfejlesztjük level 2-esre. Látjátok, azon egy gyógyulás 2, és ebből megcsináljuk a robbanós fajtát, kell gunpowder. Adok magamnak egy azonnal sebzést, hogy megmutassam, hogy hat ez az azonnali gyógyulás, Instant Health. Kész is van, megmutatom, hogy mit tud. Most jól lesebződök. Így. Látjátok ugye, és egyből meggyógyulok. Belesik a lávába. És látjátok, hogy ha eldobom, akkor gyógyulok. Ennek nincs időkorlátja. Tehát ez... Most azért gyógyulok, mert tele a kajás izém. Nem vagyok kajás. És akkor ezt is így el lehet dobni. Ennyi lenne a potizunk második része. Remélem tetszett. Lájkoljátok, iratkozzatok fel. És sziasztok!